A trójai háború az ókori görög történelem egyik legikonikusabb eseménye, melyet a homéroszi eposzok és más ókori írások örökítettek meg. Vajon hány hős született és emelkedett fel? A bevehetetlen Tróját vajon sikerült elfoglalni a görögöknek? Ha kíváncsiak vagytok, maradjatok velünk! A trójai háború előzménye az, hogy Afrodité, a szerelem és a szépség görög istennője, veszekedés szított Héra, Athéné és persze önmaga között. Az istennők a legtisztességesebb címért versengtek, és Zeusz úgy döntött, hogy Párizsra, egy trójai hercegre bízza a döntést. Párizs azt az utasítást kapta, hogy ítélje oda az aranyalmát a legszebb istennőnek, de Afrodité megvesztegette a világ legszebb nőjének ígéretével, ha őt választja. Párizs Afroditét választotta, Héra és Athéné pedig feldühödött. Az eseményeket egy elrablás indította el. Párizs, Trója hercege elragadta Menelaos spártai király feleségét, Helenát. Ez az esemény vezetett a görögök és a trójaiak közötti hosszú és sorsdöntő háborúhoz. Agamemnon, Mikénész főkirálya vezetésével a görög flotta és seregei összegyűltek, hogy megtorolják Helenát és megtámadják Tróját. Az ostrom évekig tartott. A város erődítései ellenálltak a görög támadásoknak, és sok híres csata zajlott a falakon kívül. Az egyik legjelentősebb esemény volt a híres trójai falu története. Egy másik létfontosságú szereplő, Achilleus, a görög hős, aki harcolt és tragikusan vesztette életét Hektor trójai herceg elleni csatájában. Az istenek is beleszóltak a háborúba, támogatva kedvenc hőseiket és befolyásolva az eseményeket. Afrodité például Helena oldalán állt, míg Héra és Athéné a görögök mellett harcoltak. A háború legdrámaibb pillanata a híres trójai falu történetének végkimenetele volt. Odüsszeusz és Diomédész ravasztervet kovácsoltak, hogy bejussanak a trójai falak mögé. Az óriásfából készült ló álcázta a görögök katonáit, akik éjszaka kiszálltak belőle, és váratlanul megtámadták a várost. Ez vezetett végül Trója pusztulásához és a görögök győzelméhez. A trójai háború sok tekintetben a görög mitológia és irodalom egyik legfontosabb és legizgalmasabb epizódja maradt. A háború eseményei, karakterei és tanulságai évszázadok óta inspirálják a művészetet, irodalmat és filozófiát, hozzájárulva az emberiség kulturális örökségéhez és gondolkodásmódjához. Szerintetek ez a történet ennyire befolyásolta a jelent? Lehetnek olyan nyomai még a háborúnak, amire még fellelhetünk? Válaszaitokat írjátok le nyugodtan kommentben. Ha több érdekes tartalomra is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel és kövessetek be Facebookon, valamint nézzetek rá a TikTokunkra is.